Kinek gondolkodott volna már egy gyönyörű kivitelű darab apropóján azon, hogy hogyan készülnek például az Erkel Színház műsorán most is szereplő Diótörő vagy épp a Bohém Élet csodás jelmezei. Az Operaház jelmez műhelyeiben az év vége a tavaszra való felkészülési jegyében telik. Van, hogy pár hét, van, hogy több hónap ráfutással érkezik kérés a kalapos műhelyhez. Most épp a Laurencia című balett márciusi bemutatójához készülnek itt fejfedők. Rengeteg eszközt használunk, rengeteg alapanyagot, és mindegyiknek tudni kell, hogy hogy kell hozzányúlni. Pici drótvázas diadémot készítettek fejdíszként Tanik Pajeva Alia Mária hercegnő jelmezéhez. Decemberben négyszer táncol még a Diótörőben, a jelmezt most igazítani kell, ahogy ez a szülés után újra színpadra lépő balerináknál megszokott. Most megnézzük, kialakítjuk, hogy az ő test arányaihoz képest milyen mély legyen a kivágás, hogy a szabásvonal hol fusson. Vannak erre apró trükkök? Na, például, egyet. Hogy a nyakkivágásba egy ilyen vékony zsinór kerül, ami meghúzásra kerül, és akkor pont ahol most még eláll egy kicsit, azt meg lehet húzni, és akkor ahogy mozog, az szépen befekszik a testre. Aliának nem mindegy, hogy mutat visszatérésekor jelmezében. It's mean a lot for me. It's my first big role in Moscow. For me it's a Nutcracker, it's a Tchaikovsky. For me I do more lower the corset because I need to see more my neck. I don't have a really long neck. So I do little bit for myself. So I try to open my back. So it look better. Ha a tervező egy jelmez felszínét szeretné életre kelteni, a jelmezfestőhöz fordul. Ám Földvári Lászlótól még Seregi László koreográfus is többször kért segítséget. A sokoldalú grafikus például térhatást vagy használt ruhahatást is rá tud csalni textilre, ecsetjével. Egy barokk kabátot azt mondják, hogy már egy picit megöregedett. Akkor jövök én a képbe. Az, amit így a natur életben is megszoktunk, hogy hol kopódik ki például egy zakó. A könyöknél, az új végzet, a revernél. Pauser Gyula főcipészmester is előre dolgozik most Libor Éva kolléganőjével. Tavasszal 7 hét alatt 8 bemutatóval kell számolniuk. A Laurencia legtrükkösebb lábbeliei, a csizmák. Nyilván egy félcipőt elkészíteni azért nem annyira nehéz, mint egy combcsizmát, vagy tért fölérő csizmát. Elég például a főszereplő frondozónál, ahol egy félcipő lesz, egy zárt félcipő, hogy fogja meg a lábát, de ez el lesz takarva majd egy hosszú kamáslival. Úgy fog kinézni tulajdonképpen messzire, mint egy csizma lenne a lábán, de nem, mert csak egy kamásli lesz és egy félcipő. A legtöbb férfi a jelmezműhelyek közül a férfi varrodában dolgozik, behely súlyú anyagokkal. Nagyjából oda szoktunk figyelni, hogy ezek nagyon könnyűek. Benedek Attila főszabász 16 kolléga munkáját felügyeli. Van itt fehérneművel, vagy elasztikus kelmével foglalkozó szabó, úgynevezett kelmekönyvtár, és sok régi jelmez is. 1970-ben készült Laurencia jelmez. Egy szabó épp domború mintát applikál, mások mellényre varnak szegélyt, vagy egy felső részeit varják össze. A férfi jelmezek díszeik ellenére jó légáteresztők és ellenállnak az emelésnek is. De általában ezeket a jelmezeket oldalt leszokták rögzíteni végig. Le kell gombolni, azért mert amikor fölemeli, akkor nem fog elrepülni a maga a jelmez. Odafigyeltek, hogy például a belső részét tüllel zárták le, hogy ne tudjanak megsülni. Bár a tavaszi bemutatók újdonságai valójában az Erkel Színházban és az Eiffel Műhelyházban debütálnak majd, a puding próbája valójában az, amikor a szabó már a varrodában felpróbál párat.